Itt indítottuk be a cókmókot. Itt, ugye? Ott nem tudunk átugrani. Nézzük itt lent. Ugye itt volt a forge. Itt volt a boss fight. Ezen a területen itt. De itt sem tudunk eljutni odáig. Ez itt most esett le? Remek. Lesser Spirit. Jó. A lenti udvaron próbálkozzunk? Hát igen, az is egy megoldás lehet. Hogyha itt próbálkozunk ezen a részen, aztán majd lesz valahogy. Innen nem jutunk tovább. Ó. Oh. Itt a shortcutok ki vannak elvileg nyitva. Nem tudom, hogy innen az udvarral tudunk-e valahova, vagy el tudunk-e valahova jutni. Itt van a belső udvar rész. Majdnem innen jöttünk. Tehát körbe kellett nézni. Itt esetleg nem... Nem, az a baj, semmilyen olyan ajtó nincsen, ami ebbe az irányba tudna vinni minket. Itt lehetne esetleg valamilyen úton, módon, mert ugye ennek van közös fala itt a bal oldallal, de az a baj, hogy itt nincsenek ilyesmik. Esetleg valamilyen alternatív átugrás. Valószínűleg minden amúgy egy irányban lesz. Csak minden teljesen körbe le van zárva.
Igen, mert így jutunk itt ezen át. Ez is a belső rész? Igen, ez is az. Hoppá. Itt sincs semmilyen plusz dolog. Igen, itt van a dupla cucc. Ezt képzeljétek el, amit mondok, hogy itt van a dupla cucc, mert tudom, hogy nem látszik. Csak adottam, hogy így, ha elképzeljétek, könnyebb. Igen, és itt pedig már visszajutunk megint a Forge-hoz, srácok. Teljesen. Itt van ennek a végén a feljáró rész. És akkor itt visszajutunk ehhez a cókmókhoz. Bár látnék valamit, annyira király lenne. De semmit nem látok, bazd meg. Igen, és akkor itt visszajövünk az az elejére. Ennek pedig így csusszan. Oda remélem már nem kell visszamennünk, mert eléggé átnéztem. Köszi Eti Papa 14 hónapot. Az igen, na de az biztos, hogy élvezed. Az biztos, hogy tetszik. Az egy nagyon-nagyon klassz dolog. Ez még az egyik nyom lett volna szerintem a puskaporos témához, de ott összegyűjtöttünk megfelelő mennyiségűt. Nem hiszem el ezt a streamert, bazd meg. Komolyan mondom. Milyen beteges perverzió kell ehhez, de most komolyan. Oké, a raiderek ott vannak. Azok nagyon messze vannak. Nem... Oda nem innen kell menni, tehát arra továbbra sincs megoldásunk.
Jó. Rip. Az a main mission. Erre nem tudunk jönni, akkor viszont a main mission rész felé megyünk, és ott próbáljuk csinálni. Kirúgva. Szerintem erre lesz majd a... Itt lehet lefelé menni, szerintem erre lesznek a raiderök. Nem. Ez a szakér nagyon jól el lett ide helyezve, köszi. Oké, erre van a mellékküldetés, meg a főküldetés rész is. Áó! Köszi Mátének, mert csírt. Basz meg. Köszi a csírt. Jó, ez tényleg jó volt. Skált, köszi 29 hónapot. Monsieur de Robespierre's men, they perished in the line of duty. Ott van egy... másik oldalról lesz shortcut. Csomó kapszul. Oké, itt lesz a mellékküldetés. Kusosz! Igen, ezt adta az egyik tag onnan a konventből. És lehet, hogy erről nyílik meg a raiderök felé is az út. Search the garden. Oké. Mi van a gardenbe? Ez Vokanszó. A kavakasszony visszanéz kertje. Várjatok, most azt ott nem aktiválta be? Vagy a kertnek ezen a részén? Opa. A hiding place in the Luxembourg Gardens. I should keep looking. A kertben lesz egy búvó cucc, egy megvan. Még valami lesz itt. Talán itt? Nem. Ez az ajtó nyitva volt elég is? Oh. Ez a lánya, ugye? What do you mean, Papa? I beg you. The Count is at our door. He shall take us away. Good heavens! Don't worry about me. Run, I say. Run! Where could she have escaped to? That hiding place in the Luxembourg Gardens. If I could find out where it was, I could track Athenais. Így van. Legyen ennek az armor setnek az alsó része. Hát nem tudom, de valami ilyesmi, meg egy fegyver. Fire and Ice. Ez nem.
Ez ilyen balansz cucc. Full res, balansz, 15 balanszot ad. The fuck? Az még nem olyan rossz. Legyen akkor ez, és akkor volt itt egy olyan Fire and Ice. Ez egy Alchemin, de amúgy, várj egy kicsit. Affinity C, Alchemy D, Counter Attack Special Move. Ez egy ugyanolyan movesetű cucc, mint az enyém, csak ez ég, meg mindent csinál. Aha. De ez mitől Fire and Ice? Van Fire meg Ice sebzése? Hát ez van. Ez nincs kimaxolva, inkább használom az enyémet, csak olyan fura. Jó, akkor meg kell keresnünk azt a búvóhelyet itt a kertben. Azt mondták, van egy kertben egy búvóhely valahol. Ahonnan szökni lehet. Mondjuk, ahogy elnézem, ez itt valami jó kurva nagy kert, de mindegy. Anyám. Igen, nem erre. Köszi elég Ardan, ez jó információ, mert valaki kérdezte is. Szóval, hogy elvileg ez a kert itt. Nem ez a kert itt. De azt mondta, hogy a kertben keressük meg az utcokat. Valami kijáratot. De akkor ezek szerint nincs itt ilyen. Jó, ez Luxemburgban volt. Tényleg igazad van, Puli. Cinci Pinci, köszi a cheer. Skalt, köszi a 29 hónapot. Igazatok van, ez nem ez a map. Akkor aktiváljuk be ezt a szart. No. The project. Cobblestone. Frost grenade. Oh. Oké, és akkor itt lesz a shortcut. Azt a shortcutot kinyitjuk. Ó, van már, mi van, 6. érzéked van, vagy mi? Zsír. Oké, ez a shortcut.
Hűha. Hűha, bazd meg, mi ez? Milyen tűzvarázsló, béka, merőkanál, genyó ez? Ott egy pók, látjátok? Mindegy, jó volt. Kapta a pók is. Mindenki boldog. Á, kurva anyádat. Semmi baj. Bazd meg, ez a fa, ez meg ez a bokor, ez a kedvencem ma. Double kill. Jó. Oké. Tehát meg akartuk nézni, mi van itt fent. A küldetés az... Keep it cool. Vissza! Vissza! De közel volt. Ez még közelebb volt. Jó. Csak összejött. Ez mi ez? Ó, és ez Black. Milyen szép ház. Innen jöttünk fel. Na. Benyomtam az iránytűt, az se érdekel. Ah, oké. Annyi szólom van, mint a szar. Typer Gaming, köszi a 7 hónapot. És a tiéd 2-es feliratkozást. Jacques Necker. Bizony, DNSG. Nagyon szépen köszi a 71 hónapot. Ez már a végzett maga, DNSG. Köszi a 71 hónap tier 2-t. Hát csak egy hónap. Watch with a broken faith. Várjatok már. És itt Necker-Mackernek. Vakansonnak megvannak ezek. A memory. A Neckernek meg egy van. Zsír. Ezt is keresgélhetjük majd, mint egy gyökér állat. Még annyira jöttem hátra felvenni ezt a szart. Oké. Anyád! Jó van, szép volt. Tetszett nekem, hogy megbasztad a pókot, tetya. Most is. Ez az, pók kapta. Áó.
Nagyszerű. Megbaszva. És boss fight szag van. Nem kellene itt legyen egy... valahol egy... Értek? Egy bonfire? Egalité? The Ottomans ravaged the church. Az vagy te slaughtered church. the faithful. Bassza meg, ez egy jéggolyózó. Hasonló movesettel. Ha ez jéggolyózó, akkor hogyha megdisziszpártázzuk, akkor az neki rossz. Mindjárt kiderül, megpróbálom meggyújtani. Meggyulladt. Mennyire rossz ez neki, szerintetek? Valamint így könyvelés ügyileg. Baszd meg István! Mi az Istennek vagy ilyen rohadt, türelmetlen, pénisz, gyökér? Ah! Majdnem fagyos lett. Oké, fáj neki, nem szereti. Kapta. Türelem. Most megint meg kéne disziszpártázni, és utána jók is leszünk. Úgy esküszöm, szerintem egyáltalán többet fordul. Aha, kapta. Igen, noche. Ez az. Stun modul. Stun. És Peace Mood block is volt nála. És ez pedig egy újabb memory. Oké, ez megint... Elvileg, ha ez is 3 member is, akkor ez a második tőle. Az jó. Ez lehet majd a boss. A boss. Elrabolták. Az, nézzétek, az a nagy. Az a nagy, az a... Az egy ágyú volt nála? Woman's headpiece. Ez volt a boss. Megyünk tovább. Eljön a boss. Jaj, de jó. Eljön. Ez az. Menjen! Erre nem jön. Erre nem kell jönni azért, hogy akar... Ojjjjjjjjj! Anyád! Micsoda connect volt? És egy Noble Spirit. Ezek voltak mögötte. Hopp. És az ott mi? Egy pillanat. Teljesen kizárt, hogy én innen oda átugorjak, ugye? Az a baj, nem tudom, hogy ott mi van. Várjatok egy pillanatot. Ez egy lépcső, ahonnan így is úgy is lejutunk ide? Kus.
Oké. Oké. Ez mi van? Itt simán vissza le... Nem tudom, hogy hova lehet jutni. Csinálj a küldetést. Aztán majd kalandozunk. Ha ráérünk. Most nem biztos, hogy ráérek. Mert itt lefele kéne menni. Menjünk erre, jól van. Várjatok, nem. Nem bírok a víremmel. Berúgtuk ezt a szart. Oda át lehet ugrani innen. És egy warrior spirit volt. Yes. Oh, hogy basz... Ó, ne. Itt van még egy ilyen nagy ganajtúró Josephine. Túl kell ütni. Mindjárt megvan, látjátok, egy kis pöcöknyi kell már csak hozzá. Telibe. Megvan. Miért ismerős nekem ez a rész? Ha? Én tökre úgy emlékszem, mintha én itt már lettem volna. Legalább egyszer. És voltam is. Mert erre kell mennünk. Igaz? Aha. Golyózó! Gyere ide! A kurva szád! Egyenként csalogassuk ide őket. Az jó volt. Én is így akarom. Tehát bármikor, amikor azt mondom, hogy egyenként, akkor erre gondolok. Semmi gond. Dun. Hujjá! Jó, van, megpiszkáltuk. Komolyan? Semmi? Kuk? Van egy shortcut, vagy bármi is legyen az. Itt van egy fal berugó. Noble Spirit Essence. Ezt mindenképp kinyitom, nehogy megdögöljünk. Nem tudom, hogy hova vezet ez, de... Vagy te? De leszarom, kinyitottam. Én kinyitottam, kész. Van itt minden, bazzeg. Amit el tudsz képzelni. Lasting affliction. Oké. Oké. I'm getting closer to Les Invalides. Szerintem is. Here, I should be able to cross the moat easily. Ó, akkor így jutunk majd a raiderökhöz. És nem is alternatív útmódon kellett oda menni. Mert azok a folyó túloldalán voltak.
Kaptam. Mennyi Noble Spirit Essence-t kapunk? Bő. Oké, itt nincsen semmi. Megpróbálom átszágoldani itt. Siker! Ez az. És akkor innen lesz egy shortcut vissza a Vakanszon műhelyig szerintem. Mert ott lesz nyitható az a szar. Ez lesz az utolsó memory? Memory? The debt was no longer sustainable, Your Majesty. Your mechanical revolution has changed the face of Jacques Neckery. but the coffers are woefully empty. The debt, Monsieur Necker. This debt that you and your banking friends helped to create for your own benefit, and which is now forcing us to levy new taxes. Will my subjects be able to bear another tax? Yes, Your Majesty, as long as it is distributed. Harmatos figyfürügy, The kösz representatives of the Kimsternek is. nobility, the clergy, and the Third Estate must come to an agreement. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your estates general. Nothing good can come of it. You have roused the spirit of rebellion. All I hear about are their damned cahiers de doléances. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. Ő 16. Lajos. I have a surprise in store Vagy for Louise. anyone who dares Hogyha nektek úgy attack jobb. my throne. Carmaster, köszi szépen. Pair of Spectacles. Csekkoljuk. Zsurnál. Ja, megvan Jacques Neckernek is az összes tudsz, úgyhogy nem járunk úgy, mint a múltkor. Jaj, ne. Legyen kicsi, ne legyen nagyon nagy. Oh. Én vagyok a lámpás szelleme? Jó, nem tudom, hogy nem. Le kéne fagyasszuk első körben. Nem tudom, hogy fog menni. Talán így. Ezek denevérek? Denedémonok. Mindjárt lefagy. Lefagyott. Még egyszer. Még egyszer. Azt a kurva, háromszor adtam be, yes! Az a baj, most odakente. Odakente a mézes-mázas puszedlit. Mi a tököm van? Bassz meg! Mi magába dugta, és elforgatta, és beledugta. Megint beledugta. Megint elforgatta. Úristen, ez egy sugárhajtású.
Oké, face change jön. Nem! Kapta! Hú, kritikát be kellett adjuk neki. Jó lesz ez? Most jó. Ez az openingje van csak. Nincs csak élete, meg lesz, meg lesz. Hiá! Oké, finish. Ez az! Titan destroyed! Nice! Túlságosan OP lett ez a build. Nem kéne használni. És akkor megvan Neckerman. Aki csak Necker. Ez volt a harmadik Titan, volt a Bishop, a faszfügy, meg a kulcsos köcsög. Várj, nem. That is not my intention. I have come to rescue you. Nem, ez a negyedik titán volt. A negyedik. Igen. It A is negyedik. of no importance. Volt még a három vasas genyó is. What did you see and hear Az before alchemist you volt regained még, igen. consciousness? I had frightful visions, rageful wraiths filled with pain and sorrow. And it was cold enough to curdle the blood. Oh, it's impossible to describe. All the rage and anger. Anger! In another body, I think. So The anger and the body! powerful. And Ezek a there was this franciák. commanding voice ordering me to spread terror and death. Did I really hear it? Or did I momentarily lose my mind? Ki tudja. His identity. Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker, ministre des Finances. A pénzügyminiszter úr. I was before I was captured. But this situation suggests that the king has decided to dismiss me from his service. Milyen durva, hogy a király emberei összeállnak, hogy összekészítsenek egy ilyen robotikus anábombát a királynak. State, no doubt. And most Amit egy of all, táncos robot fog kivinni. Ezüstálcán. We the people, köszi szépen a 15 hónapot. Jogos. How and when were you Ashen captured? Wolf, köszi a 17 hónapot. machines attacked. My wife and I fled our home to hide not far from there, in the Église Sainte-Marie. But we didn't stand a chance against the machines. They overran the nave, Ugye, Blanco Gris? mowing Mi down pupu. the faithful. My wife, my poor wife, she wasn't able to escape. I'm sadly convinced of this. As for me, my life was spared only so I could be tormented. What is the meaning of all this? Hát... Fingom sincs, az első árat megkérdeztük már. Now, There is no future for me in this kingdom. Lehet, hogy van. To find a safe place where I can prepare for my departure as soon as A possible. konventbe viszi őt is? Igen. I will take you to the Cordelier convent. You will be safe there. Várj, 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 várj! Ne! À la bonne heure, she's back. Aegis, what a joy and relief to see you again. És akkor most azért a melléküldetésért vissza kell menni oda. I'm sure that everyone here is aware Oh, of yeah. the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. I did not expect to see you all together. 4 days ago, the representatives of the Third Estate gathered in a tennis court. They swore not to separate until they had established a constitution for the nation. But that was not the only oath we swore. All the honorable men who were at Versailles, representatives and patriots, members of the Club Breton, secretly Breton? swore to meet here if they were dispersed. You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing, we still have hope. Ez volt a... Igen. Why did you choose to meet Közben in fülezek, Scotland? csak It was my idea. kapom az update-eket For megállás you, I nélkül. stay here whenever my obligations bring me to Paris. No other retreat inspires such peace and contemplation.
Et puis, truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick these walls are. For 2 whole days, the Patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it an impenetrable citadel. No automat has broken through our defenses yet. És a Where are mongok. the monks, mon père? They are secluded in their quarters, praying for the salvation of the people of Paris. However, we bear no illusions. We are weak, we are divided. And we are unarmed. Without you, without your warrior strength, we have no chance of turning things around. You are sent by heaven above, Aegis. From now on, you may consider the Cordelia Convent your headquarters and a welcome refuge. Igen, arra rakszom. We must speak, you and I, in private, if you please. Monsieur de Lafayette must not hear a word of what I'm about to tell you. What do you mean? You all seem to be certain that I will use my strengths to serve your cause. Are you forgetting that I have a task to accomplish? Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. Very well. I will go and find him. Akkor új main mission. Monsieur Necker, I owe you my life, madame. Akkor megvan ez is, igen. So I'm embarrassed to ask you for The anything request, igen, go to the quarries. Aha. do not fear. You have my full attention. Suzanne, Twitter, Thanos, Twitter. I cannot bring myself to accept her death. Despite all the evidence, I still hope to see her alive again. I need to be sure. Mon Dieu. Mon Dieu. What have I done to deserve such a fate? Why has the king sworn to destroy me? And all that I hold dear. After everything I've done for him. My abnegation. Bulajsza, köszi az 1 évet. GG. Why would the king owe you anything? I dedicated my life to the kingdom. Gratulál as its Badgerhez, minister. Bulajsza. Köszönjük az 1 év My támogatást. life and my fortune as well. I refuse to accept any remuneration for my services in order to keep the accounts balanced. And I personally fill the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts, bonds in the Caisse d'Escompte, which the king keeps in a tailor-made armoire de fer in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. I'd wager there's enough in there to sully his reputation 100 times over. You must retrieve these bonds post-haste, madame. They must not be used to allow this madman to build more murderous automats. Do I have any chance of opening it? Don't even think about it, madame. Despite your incredible strength, that safe is said to be impenetrable. It was designed precisely to that effect. I personally never had access to it. I suppose that it's Köszi, Csubi, neked is 17 hónapot. the honest minister that I always was. Who has the key? The king does, that's for sure. De jó. Akkor oda nem megyünk be. I know. His shadow advisors, most likely. Now that I think about it, there's a rumor that has been going round Versailles for a while now. It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and go as he pleased at the Tuileries. That he oversaw Tuileries? diplomatic missions for the crown. Not in any official capacity, of course. Who knows? He might know more about this matter than Sokról mindenkinek sikerült ma újat mondani a Thanos, csak szemem a pályán. És még Susan I will look Fate. into what Susan's Fate. happened to your wife. Bless you, madame. Where should I start my investigation? In the Faubourg Saint-Germain, east of Les Invalides, we were separated in the Église Sainte-Marie on Rue de Bourgogne. I shall be off. You are the only hope of seeing my beloved wife again, and of foiling the plans of the clockwork tyrant. Oké. Aegis, the word, s'il vous plaît. Ki micsoda mi? S'il vous plaît. Julien Raymond? Monsieur Raymond, Aegis, we are very pleased to see you again. It was very unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely.
What do you want to talk to me about? Lehet, Have hogy you ever lokkol heard of valami? the Club de Massiac, Aegis? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest plantation owners in the empire. Those from Saint-Domingue and the Petite Santé are most formidable adversaries. They are waging a war of influence to keep the slave trade going, and resort to the vilest methods to achieve their ends. They worship nothing but money, and their greed is matched only by their cruelty. Regrettably, my interests occasionally require me to suffer their company. 2 months ago, I was in Le Havre to settle some business with the Admiralty, when I overheard a conversation between two planters from Bastère. If they are to be believed, the Club de Massiac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. Sleepless. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night without rest. Akkor ez valami melléküldetés Will lesz? not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. You speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to... Elvileg a rabszolgáknak akarnak adni valami aranyagot, amivel éjjel-nappal What dolgoznak. exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do tell. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them. You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the Azért ez established durva, colonial nem? order Hogy because your entire Franciaországban egy focus feketének is is rabszolgái vannak. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these Meredek. people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. Any reform, revolutionary or not, must be taken step by step, with moderation and prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land. Igen, mert ugye azzal érvelnek neki, hogy a más ültetvényeken munkások dolgoznak heti pénzért, és az is ugyanolyan jól megy. Has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hotel de Massiac alive. Oké. Ez a Sleepless. Ez a hub. Eh bien. Did you come bearing news from Monsieur Marat? No, not yet. I have it on good authority that he is in the quarries in Montmartre. He's the only person who could show you a way to reach the Bastille. Don't forget. Oké. Goodbye, Monsieur de Robespierre. Ó, bakker. Jó, akkor itt már ezzel töltjük az időt, srácok. Ezt muszáj még megcsináljuk. Hogy aktiváljuk a melléküldetéseket, vagy befejezzük őket. Különben nem tudunk kimenni. Have your efforts paid off? Minister Necker claims that you were a familiar face at the Tuileries Palace. That old story. Muszáj Return befejezzük. me until I have drawn my last breath. This, madame, is nothing but an unfounded rumor that I am trying in vain to dispel. To what do I owe the displeasure of having to defend myself once again? I must get hold of some documents that are kept in an armored safe in the king's chambers. Ezt mondta a másik tag. What luck could resist your talents? Minister Necker said it was indestructible. És csak a királynál van kulcs. Oh, I see. Well, let me think. Who could help you? After all, a lock is nothing more than a simple mechanism. Nothing that can resist the expertise of our dear Monsieur Bailly. Why don't you ask him for help? Oh. I'll be sure to do so. Now, who else might be of use? Oh, there's Monsieur Lavoisier as well, our gunpowder commissioner.
I'm sure he'll have no trouble finding De hogyha something you ez can a use to széf blow the door azzal a off. zárral, aminek a kulcsa a királynál van, nem mellékküldetés, akkor miért na mindegy. I have an urgent matter to attend to. You are forgiven for everything. In that case, it has been a pleasure, madam. Oké, ez megvan. És még beszélnünk kell Monsignor Bailey-vel is, akik... Igen, őket még ki kell kérdezzük. Ez olyan, mint a Sekiroba a dumáltatás, srácok. What can I do for you, Aegis? I would like to access the contents of a safe that is supposedly unbreakable. Dare I ask for your help, Monsieur Lavoisier? And how can I be of assistance to you, madame? I need gunpowder to break through the door. Gunpowder? But I don't have a speck of it, mon ami. Do you think I just walk around with explosives in my pockets? Hát volt egy csomó. I apologize. It was Monsieur de Mirabeau's idea. Mirabeau? Hát, de ha belegondoltak, a Sekiroba mennyit pofáztak? Hát azt hittem kivirágzok, bazd meg. És ott is ugye a beszéddel állokkoltuk az összes mellékküldetést, meg alternatív endinget. Szabó Gergő kamionos, köszi szépen az 5 hónapot. He had an urgent matter to attend to. Eh bien, I'm sorry, madame. If I could inspect the safe and determine what metal was used in its fabrication, I might be able to find a solution. But given the circumstances, I'm sadly not in a position to help you. I understand. Köszi. The clues I found at the warehouse suggest that the gunpowder was moved to the Bastille. Diable. You must find a way to get there and put an end to this threat. Goodbye, Monsieur Lavoisier. Monsieur Bailly. Mademoiselle, I am very pleased to find you here with us within the shelter of these walls. I found a document written in a script that I was unable to read. Let me see. Nem is egy dologgal kapcsolatban lehet velük beszélni. Je vois. These pages were written using some sort of shorthand. Shorthand? Taylor's system, no doubt. I want to use it myself from time to time while jotting down my ideas as they come. What does it A say? shorthand az ilyen rövidített írás típus. To decipher. Je crois. I believe it's an autopsy report. The author writes that the subject died from a large dose of prussic acid. What is prussic acid? My apologies, Aegis, but I'm no chemist. You should ask Monsieur Lavoisier. Baszd meg! Most a másik csávót kell megkérdezni, hogy a faszomba... Na mindegy. Monsieur de Mirabeau advised me to ask you for help. But I'm an astronomer, mon enfant, not a locksmith. I know my way around lenses, filters, racks and tripods. But I've never given a moment's thought to how a lock works. God, Monsieur de Mirabeau was joking with you, that's all. Où est-il, ce brave homme? So that we might ask him. Lelépett. Oké, szóval ő nem tud segíteni nekünk a zárban, a másik csávónak látnia kéne, illetve van egy másik levél, amiben egy ember meghalt valami savtól. Intriguing indeed. Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? A sav. What is prussic acid? It's a volatile compound extracted from Prussian blue, which is a pigment derived from the cochineal, an insect. What does it do? Vagy te insect. Oh, it's a lethal poison of the most dangerous sort. Though at weaker doses, it merely induces a deep soporific state, or a coma, if you will. A deadly poison. Aegis? Is everything all right? Oké. The clues I found at the warehouse suggest that the gunpowder was moved. Diable. You must... Ezt már egyszer kértem. Jó, oké. Goodbye, Monsieur Lavoisier. Eddig jók vagyunk, és akkor most... Igen, most kell a Queenhez mennünk. Jó, na, innen fogjuk akkor legközelebb folytatni. Elméletileg ez a játék is folyamat ment, mint a gép. Úgyhogy elég jól haladtunk szerintem ma. Nagyon sok boszt legyőztünk. Itt most már a végén, itt a sok dumával kezdem kibogozni, hogy pontosan miről van szó, meg mire jöttünk rá. Igyekszem a mellékküldetéseket is megcsinálni.
Én továbbra is nagyon kedvelem ezt a játékot, nekem baromira tetszik, és mindent megteszek majd, hogy mindenképpen végigjátsszuk, olyan teljességében, amennyien teljességében csak lehet. Remélem, hogy nem fogok lemaradni semmiről, majd lesz itt visszaszaladgálás. Roland, még egyszer köszi a 45 hónapot. Köszi szépen a figyelmet, srácok, később jön Jani a Dark Souls-al, illetve a Dark Souls 2-vel, bocsánat. Maradjatok vele is, hogyha nem volt elég a Souls game, illetve Janinek a bünti streamje. Velem meg majd holnap reggel találkoztok. Köszi szépen még egyszer, legyetek jók addig is. Szevasztok!